vagy lehet, hogy csak kifogtuk, de a kis tilekkel, amik nem is profi gépek, mert ugye ez állítólag profi felhasználásra készült, ezzel ilyen problémák vannak. Sziasztok! Jó sokáig nem voltam. Igazából most sem, csak úgy egy dühítő dolgot akarok bemutatni. Erre mindig beteg állományban vagyok, a nyakam sajnos becsípődött. Na mindegy, a lényeg az, hogy most utálni fognak az oleósok, lehet, de ez csak saját vélemény, amit elmondok, saját tapasztalat, hogy ez az Oleomag GS651-es, ami itt van, számomra eddig csalódás. Van benne körülbelül 2-3 üzemóra, és hát most megint megkotlott, melegen nem indult, barátomnál volt kölcsön, én most be se bírok indítani egy gépet se. Barátomnál volt kölcsön, vagy ismerősömnél, és melegen nem indult be a gép. És gyújtáshézagot kellett állítson, mert a gyári hézag már nem volt elég neki, és gyertyát kellett benne cseréljen, hogy újra menjen, és be tudja fejezni vele, egy cseresznyefát kellett földarabolnia. Úgyhogy nekem azért csalódás ez, mert eleve, hát ez milyen gáz? Egy új gép, új garanciális gép, és megbízhatatlan volt. És ezt nekem is eljátszotta egyszer, hogy melegen nem indult, aztán igazából utána beindult, igaz, hogy dekószelepet visszahúzva, de akkor is egy új gép, és az jutott eszembe róla, hogy valójában a Hect 58 volt ilyen. Ezzel voltak ilyen problémák, hogy mikor megvettem, akkor először tök jól indult, aztán hol indult, hol nem indult, nem értettem, gyújtógyertya, csere, meg egy kis karburátor állítás megoldotta a kérdés, és azóta tényleg olyan, mint az óramű. Na de gyerekek, ezt 49 000 forintért vettem, ezt meg a haverom vette 239 000 forintért, szóval, hogy ez elég bosszantó. Ez elég bosszantó, amikor egy ilyen drága gép, ilyen, hogy is mondjam, megbízhatatlan. Vagy lehet, hogy csak kifogtuk, de a kis tilekkel, amik nem is profi gépek, mert ugye ez állítólag profi felhasználásra készült, ezzel ilyen problémák vannak, és egy ilyen sima mezei kisgépnél meg soha nem jelentkezett ilyen, csak a 50 000 forintos Hect gépnél voltak ilyen problémák. Ezért ez bosszantó. Na, igazából ennyit akartam elmondani, ez az én véleményem, ez az én tapasztalatom, így jártunk vele, lehet, hogy kifogtuk, úgyhogy most nem akarok én ezzel senkit sem megbántani, csak elmeséltem azt, hogy
hogy jártunk. Ennyi. Köszönöm, megnéztétek, sziasztok! 0-26. Érdekes. Utána meg az volt a gondja, hogy az üzletfelületet használtak, ezt a